Köszönöm. Gyászos Pindároszi Elégia Csók István 50. születésnapjára. Ajajaj. Elszállt az idő. A semmisítő, szívderítő, vérhevítő szép ifjúkort elvitte magával. Jaj, Csók Stefánosz! Siraton múltad vonagló kebellel, meg vagy te jelölve örökös jellel, nagy római számmal, ama gyászos ellel, mely már csak luk szimbolizál valagább a világnak. Mit ér, ha vagyis a festésben neves, de már tekerésbe egy cseppet sem heves, erős bujás helyett krumpli leves. Ó, színt keverő, sok mást leverő, ám éjjel nem beverő, heverő, meg csóktalanult csók. Pusztán maradának a combok a mellek, s a régi modellek, kiket te vevél bunkós ecsetet sudaras hegyire, s másztál hegyibe, szügyibe, begyibe, kegyibe jutottál alaposan. Hely, csak modell, ma már a modell. A szőkék, a barnák, a veresek, bármi tagosak, kecsesek, csecsesek, nem távoznak már becstelenül. Csak festesz, csókunk, becstelenül. Még aktot is nadrágban rajzolsz, toroskását keseregve majszolsz, s iridlettán még Márk Lajost is. Mit ér a festék, ha szárazak az esték, s a múltakat siratja könnyezőn, ott áll a nagy ötven. Egyéb sose áll. Ma fátyol se lebben, pilla se rebben, szempár se csillan, gatya se villan, bélgáz se illan, gyönyör közepett. Csak fested a mellre a gombot, a vénuszi dombot, a térdet, a combot, míg mélat tököd, mi melve kolompot a világűrben céltalanul figyel. Szebbek voltak a régi idők, mikor bátori vénasszonyát is jól fogta Pemzlid, és Nirvánából is kurván a leve. S drága leve nem csurran, csak cseppen, mert légy vezére bár büszke banknak, avagy viselője őrnagyirangnak, légy ügyvéd, kinek ügyei pangnak, avagy kicsalója szép kobozi hangnak, forgas idegent kívül, vagy idebent, rád kerül a sor. Rád borul a kor, lesz hamu és porzó, farkatlan torzó, délceg alakod. S a lány, kinek keble katlan, megfestve megy el, de már kifuratlan. Ó, színt keverő, sok mást leverő, ám éjjel nem beverő, heverő, megcsóktalanult csók. Csók István a 50. születésnapjára karintit ügyest a fehér